Halli, lányok és srácok! Ebben a mai videóban pálcika emberekkel fogunk egymás ellen harcolni. Sziasztok! Beállítom a player nevet, és indulhatunk is. Én egy lézerkarddal vagyok, ő pedig egy gitárral. Én egy gitárral. Persze fagyaszt le, mert az a legjobb dolog a világon. Eddig te nem sebződtél konkrétan. Tudod, én csak sebződtem. Azt nem tudjuk, hogy mennyi, de persze jó, hogy nem lelöksz. Na most jön az emelkedő. Rád is dobok egy gitárkát, ha engeded. Ez a piros, ez a legjobb képessége a gitárnak. Mondjuk az a zöld is jó, mert az lebeg. Attól lebegek. Le foglak lökni. Jó, még egy piros, és vége. Lelöktek. Easy win. Ajj! Következő kör. Én a jó kis hupikék, törpikés fagyimmal, ami most már citromos, te pedig a buzogányoddal. Na, ki nyer, fagyi vagy buzogány? Eddig úgy látszik, hogy buzogány. Ne! Hát igen, hát akkor úgy látszik. Ez itt nem is sebződtél. Ne, ajj! Pedig. Hát nem azt mondom, hogy easy, de azért nem volt nehéz. Level up, ott is van. Jó, lézerkard. Ne, rugócipő, ez a világ legrosszabb fegyvere. Ez volt az eddigi leggyorsabb kör. Meg is nyertem. Hát, Ugyanazzal a fegyverrel vagyunk egymás ellen. Mondom, ezt is te nyered. én biztos, hogy én nyerem. Hát, mit gondolsz? Mondjuk az szép találat volt. Hát azért. Júj, ne! Dur, a pajzs, ez taktikai volt, csak úgy mondom. Persze. A pajzsot direkt húztam fel. Persze. Látod? Én eddig Kis mindig leestem, és azért vesztettem. Jaj, de jó, ez is a banánbazooka. Ez is egy nagyon jó fegyver. Ezzel a gitár az egyik legjobb Jó! fegyver. Azaz. És öngyilkos lettem, persze. Ugyanazon a pályán. Boxkesztyű. Beakadtam. Na hát a boxkesztyű nem olyan jó. Jó, De. 2. Egymás után. Hogy már most te kezdj el nyerni. Mi ez a lila? A lila az az, hogy a pajzsodat eldobod. Én meg leránk szóroznak. Jó, azaz. Mi, bevernem a fejemet? Vagy mi? Én gondolom, igen. Jaj, ne portálgán. És kiestem, ne oda! Jó. Ezt is megnyertük? Ezt viszont én fogom nyerni 100%. Júj! Segítség! Ajj! Leverlek. A bosszkesztyűmmel megfogtam az összes lövedéket. Visszahoztam a semmiből. Jaj, ne a hupikék, törpikék, fagyi bár. Jó, agyan nyomtalak vele. Persze, Saját magadat. Én eddig csak leestem, és azért vesztettem. Nem, egyszer meg is öltelek. Hát ez egyszer volt. Felrobbantott a varázsigémet, te! Kiraktam a pálya szélére egy ilyen vacakot. Hát, de jó vagyok. Mondjuk a varázspálca a leggyengébb fegyver a világon. Itt vagyok! Szia! Durr! Ez így gyönyörű volt! A kedvenc pályám! Legalábbis mi a legjobban néz ki. Vissza, hogy visszatoltam neked, te meg elhaltál. Jó, ez 2 szintes, oké. Ez 3, nem? Nem csak 2. Mindegy. És levegőbe megöllek. Én nem fenntartasz. Én meg a levegőbe fingottam, azért sebződtél. Ott elküldök egy ilyen energiabuborékot, amit nem sebez Vissza és semmit. megöllek. Jaj, ne! De az mit csinálom úgy, valaki elmondaná? És dur. Miért nem esel már le? Jó. És Haj, meghaltam. azaz. Hurrá! Yippee! Na itt az egyik kedvenc pályám, na mi van? Levertelek. Ez a pajzs eldobós, ez mire jó? Jó, ott jön a vonat. Elő!
Jó, azaz. A nyomorult pesti hév. Hogy nem? Segíts! Most ki És nyer? melyikünk nyert? Én. Nem tudom. Én léptem szintet, úgyhogy én nyertem. Akkor te nyertél. Dur, le a földre. Ezt most én nyertem. Igen, ezt te nyerted, ez látszódott ezen. Hát, ez a fegyver Olyan ügyes jó, vagy. csak volt. Ez a banana bazooka, látod, ez milyen jó? Felrepültem, mert előre tudtam, hogy el fog szállni. Ez my force. Hát, van ez így. Az a jó, hogy ez követő rakéta. Ja, hogy ez ennyire OP. Mert eddig nem vetted észre? Lenyomtál egy jó kis szaltót. Dur. Hú, mindent kidodzsoltam. De hogy dodge-oltál ki, végén. mégis meghaltál valamiért. Meghaltam. Neki log a tüskének. Jó hely. Melyikünk halt meg? Te. Igen, én tényleg haltam meg, na. Hát ez a fegyver, az egy jó. Épp, hogy túléltem. Nem, hogy épp, hogy túléltél. Ez a fegyver, ez lesztánol, vagy körbeüt? A kalapács meg csak körbeüt. Easy. Ez a fegyver, ez nagyon rossz. Na, kis védtem. Nem szeretem ezeket a Ott kis a pályákat, sárkány. mert ebből egyből le lehet Igen, esni. mondjuk az igaz. Na, Jó, csákányom van. az nem annyira jó egy ilyen OP fegyver ellen, mint a fupikék, törpikés és citromos fagyi. Azért Persze ott beleugrok. van. Jó, Ne! azaz. Igazából saját magadat ölted meg. Ez a döfőbot. És csak hajj meg, léci. Nem, vissza fogod teleportálni. És akkor én Ez a halok meg. döfőerő, igen. És akkor én halok meg. Easy. 13-8 az állás, és a földhöz nyomtalak. Hú, de bró Nem vagyok. tudod, hogy 13-8. Onnan, hogy láttam. Az Jaj, ne! Jó lett lett volna, jött volna a pesti hív. Na mindegy. Mindjárt egyből menj vissza szépen az árokba, vagy a saját térfeledre. Ott úgy... Jó, belét állítottam. Hát, Ne, jó. mi az a dash képesség? Nem látom. Ne! De mi alapján? A vízben úszol, én meg belehalok. Na nézzük, ez is gyors kör lesz szerintem. Hajj meg. Ezért földhöz Persze, nyomtalak. de jó. Easy. Jó, box Easy. kesztyűm van. Hát ez is easy volt. Nem láttátok. De nem már, hát közélharci fegyver ellen egy ilyen távolharci, akkor a levegőbe kell maradnom. Szép, Nem, dodge. Igen, srácok, leállt a felvétel, annyi volt. És akkor amúgy az előző kört én nyertem. Akkor nekem van egy kis pontom, és a videó végén megnézzük, hogy melyikünk nyer. Azt, amilyen szépen kidodzsoltam. Van ez a grappleröm. Tettem, nagyon örülök neki. 1-0 neked. Na, sniper vagy kis Sniper. pisztoly? Addig a sniper a jobb. Nem, Jó, hát de easy. teljesen akkor. Jaj, ne, ez a hammer. Jó, ez megrágos ugrálós. voltam már. Azért kicsi múlott, hogy nem legyintelek meg, és bele a vízbe. Ez mi volt? Easy. 3-0 neked. Hát ezt tudjuk eddig. Mi? Ez milyen fegyver? Ez milyen fegyver, ami így belém áll? SOS, bro. Ne. Jó. De persze neki beszorul a keze, Ura. még legutóbb én nekem csak meglegyintette a fejemet, és túléltem, na azért. Belehaltam, bocsánat. Itt nem esett le semmelyikünk, itt csak... Jó, belé. Te átszúrtál! Hagyjál már magadnak! Jó, átugrik rajtam. Még egyszer belé szólom. Na, itt ki. Úgy látszik, hogy te fogsz így nyerni. Bár mondjuk ez a béna sárkány, drágon. ez semmire nem jó. Na, hajj meg! De épp, hogy nem találom el. Kikerült. Mit csinálsz a Kikerült. drágon? Mit csinálsz? Okos a drágon. Jó.
Épp hogy te nyertél. Épp hogy megnyertem. Ez is egy ilyen döfő dolog, de hozzámérsz egy kicsit, és belehalok. Szupermenesen elrepültem. Ne. Nem tudom, mi volt ez easy. az ulti. A te fegyverrel hogy mit tudunk? Hát csak azt, hogy begyorsul. Meg azt, hogy megöl. Ne. Jó? Mostanában azért nem került... Osztom, ekkora snipe-oltam rád. Na, azt szerettem volna mondani, hogy mostanában azért nem kerültek fel shortsok. Se videók. Mert újítottuk a lakást, és... Emiatt. Igen, és emiatt nem volt videó. De viszont nekem most az egyik legjobb fegyverem van. És be a vízbe. Jó, hát mondjuk nem te voltál most a profi, hanem én voltam a noob. Könnyű ezt mondani. Úgy visszalőttem rád. Jaj, ne... Te a kesztyűből fingasz? Nem tudom. Elmentek, be kellett robbannia volna, mert a fing az gáz, és a tűz pedig, ha meggyullad, akkor így... Amúgy ez egy jó volt. Azaz megint kikerültem azt alul valamit, de persze megint fingja az arcomban, mert miért ne? Én meg 3 lövedékkel átnőlek. Jó, hát de a te fegyvered sokkal jobb. Jó, 0 HP-val. Jó, 0 HP. Mondjuk te annyira égés, te mondjuk akkorákat égsz, hogy a kezedből is még az jön. Én fejbe te lábba. Ne nevessél, én nyertem. Na most meg fogsz halni. Nem fogok meghalni. De megint bele fogsz menni a tüskébe, figyelj. Mi az, hogy megint? Hát egyszer nem volt olyan. Mi az a gömbja? Ott, ja nem. De nem, persze, megszúrtam a kis lábujjamat. Hozzáért a kis lábujjat, és azért haltál meg. Amúgy ez a nyíl. De nem látok semmit, mert rád. Ez az ez nagyon OP, mert persze lökjél ki, mert nincs sok dolgod. Nem látok semmit. Jó, én meghaltam. Felvettél, köszönöm. Nagyon örülök neki. Hajj meg. De nekem még egy ilyen csákányom se volt eddig. Amúgy ez nagyon OP. Ne. Jó, ez a banana. Mi az bomba? Jó, hát ez is így gyors menet volt, és persze, hogy én nyertem. Nyilván. Ne, ez az a... De ez egy rossz fegyver. Nem, ez nagyon is jó fegyver az, ami neked van. Lehet, hogy csak én vagyok béna, mert konkrétan nem rádugrok, hanem beléd. Jó, hát szét rúgsz. Igen, mondjuk nem tudom, hogy amúgy miért nem tudok rúgni. Hát beszorultam, lehet, hogy most meg tudsz ölni. De durre! Megint meghaltam, pedig ott kiesettél, és akkor meghaltam. Hát ez csak jó lett volna. Hangsúlya volnán. Ja. Ne repülj be a föld alá, mert akkor bajok lesznek. Jó, de szép! És ezzel a videóval most elindítottunk egy újabb sorozatot, úgyhogy ebből most már gyakrabban lesznek videók ebből a játékból. Szóval, ja. És... Meghalok. De persze! De... Jó, és te halsz meg, oké. Tehát nem belehalsz abba, hogy beleesel a vízbe, de abban nem, hogy a lávába állsz. De mi? És a víz alatt. Honnan jöttél vissza? A víz alatt. Amúgy én itt maradtam. Sziasztok! És itt saját fogamat fogom megölni. Mert fel akarok menni az, és végül le fogok esni. Figyelj, az lesz. De amúgy ez a sárkány, ez hihetetlen, mert mindig mellélő. Valahogy kikerül. Jó, mondjuk nem tudom, hogy a gitárral miért menekülök előled. Megint kikerül, ahelyett, hogy felém jönne. És easy. Mondtam, hogy ez lesz. Megmondtam, hogy ez lesz. Most a videót már elkönyvelhetjük annak, hogy én nyertem. 2-0. Sziasztok!